Sziasztok! Egy 3-as kapcsolati kirakást készítünk. Mint láthatjátok, kiraktam a 2 párt, ahol a középső személy az a közös. A baloldali, ők azok, akik együtt élnek jelenleg, és mindegy, hogy később, korábban kezdték, ők együtt élik a mindennapjaikat, és ők azok, akik nem együtt élik a mindennapjaikat, de mégis van közöttük valamilyen szintű kapcsolat. Jó, tehát akkor lesz az együttélő páros és a nem együttélő páros, és kezdjünk is hozzá. Lássuk először, hogy mi a helyzet azoknál, annál a párosnál, akik együtt élnek jelenleg. 3 lapot kérnék szépen azokra, akik jelenleg együtt élnek. Mi a helyzet náluk? Ennél a párosnál mi a helyzet? Kijött a gondolat, a szerencse és az üzenet. Nagyon sokat gondolkodnak ők egy kommunikáción, illetve azon gondolkodnak, hogy jó lenne beszélgetni. Talán szerencsés volna, talán valamilyen szerencsés fordulat következne be, hogyha ők ezt a beszélgetést, ezt a kommunikációt megejtenék. Na de kivel akarnak, és mit gondolnak ők tulajdonképpen? Úgyhogy mire vonatkozik itt ez az üzenet? Úgyhogy megkérdezzük, hogy mire vonatkozik itt az üzenet. Az üzenetre kérlek szépen még plusz információt. Kijött a remény és a szomorúság, és akkor még kérek a gondolatra is plusz információt. Kijött a levél, az ajándék, a hamisság és a látogatás. És ugye a remény és a szomorúsággal nekem azt mondják ezek a lapok, hogy az a kommunikáció nem fűznek hozzá sok reményt, bár gondolkodnak rajta, hogy szerencsés volna, meg jó lenne, de igazából valószínűleg ahhoz nem fűznek sok reményt, hogy képesek lesznek normálisan kommunikálni egymással, képesek lesznek őszintének lenni, és ezért van itt ez a szomorúsággal a reménylapja. Még ugye a gondolatra kijött lapok szerint a múltnak a felidézése se az is egy jó ötletnek tűnik, bár kétségek látszanak a lapokból arra, hogy ez a múlt, ez valóban egy olyan, mint ahogy gondolják, illetve a 3-as kapcsolattal kapcsolatosan is, hogy az már a múlté, mondjuk ez a kapcsolat, ez a másik kapcsolódás, hogy az vajon igaz-e vagy nem igaz. Tehát, hogy annak is érdemes lenne utána járni, akár ez is megfordul, mondjuk a pár női tagjának, vagy hát aki nem a középső személy, annak a fejében. Jó, tehát akkor náluk erről van szó, hogy itt tartanak, hogy jó lenne őszintén, tisztán kommunikálni. És akkor megnézzük azt, hogy mi van annál a párosnál, akik nem élnek együtt. Náluk mi a helyzet jelenleg, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetükről. Itt is 3 lapot kérek. Mi történik náluk?
Kijött ugye a váratlan öröm, a házasság és a pénzlapja. Az ő esetükben lehet szó arról, hogy erre a kapcsolatra hatással van az, hogy valamilyen nagy összegű pénz érkezett a együtt élő páros számára, vagy akik régebb óta már egy tartós kapcsolatban vannak, inkább akkor így mondom. Tehát, hogy erre a kapcsolatra is hatással van. Na de mit jelent itt ez a pénzlapja? És mit jelent a házasság? Először a pénzre kérdezek. És a házasság. És a váratlan öröm. Arra is kérdezek még. A pénzre kijött a hamisság, a bíró, a szerencsétlenség és a remény. És itt tulajdonképpen ami kijött a házasságra pedig a féltékenység és a lelkész, de ezekre így tulajdonképpen ugyancsak ezt erősíti meg bennem, hogy azt a verziót, hogy itt az együtt élő feleknél történt valami ilyen nagyobb pénzösszeg, hirtelen nagy pénzösszeg érkezett, és emiatt ez a nem együtt élők kapcsolatában is valahogy megmutatkozik, bár a házasság miatt, és lehet, hogy mondjuk a nő részéről, tehát a harmadik fél részéről emiatt nagyon erős, mély félelmei vannak, hogy ez romba dönti, emiatt tehát végleg befejeződik a kapcsolatuk, mert ugye itt a váratlan örömnél kijött a halál, a katonatiszt és a szerencse, tehát hogy a szerencse rájuk mosolygott, az együtt élő párra, és akkor ez véget vett tulajdonképpen ennek az egész távolságtartásnak, meg az ő egész kapcsolatuknak. Tehát itt nekem most így ez jön erről az oldalról, leginkább itt a harmadik félnek a hozzáállását érzem ebből. Hát illetve a középső szemét is annyiban, hogy valahogy olyan a magatartása, hogy ezt váltja ki a női, tehát a harmadik félből. Jó, megnézzük akkor azt, hogy mit gondolnak egymásról a kapcsolat párjai. Tehát megint először kezdjük azzal a kapcsolattal, akik együtt élnek, akik együtt töltik a mindennapjaikat, az ő kapcsolatukban a középső személy mit gondol az ő párjáról, és 2 lapot kérek rá, tehát a középső személy mit gondol az ő együtt élő párjáról, aki vele együtt él, mit gondol ő róla? Mit gondol ő róla? És a párja mit gondol a középső személyről? Hát középső személy részéről kijött a katonatiszt és a remény, és olyan, mint hogyha azt gondolná a középső személy az vele együtt élő párjáról, hogy abban reménykedik, hogy ez a távolságtartás közöttük, ez megmarad. Tehát, hogy ez a
nem közeledünk egymáshoz állapot, tehát ez a jelenlegi helyzet, ez így fönn fog állni. Na miért gondolja ezt így? Kérlek szépen, van a kiegészítést a katonatisztre, hogy miért van itt ez a katonatiszt, mit jelent itt ez a katonatiszt az ő középső személy gondolataiban, a párjával kapcsolatos gondolataiban, mit jelent itt? És a reményre is kérek. A katonatisztre kijött a szerencse és a vágy, a reményre pedig a kevés pénz és a levél. És ebből, amikor raktam ki a szerencsét és a vágyat, az jött, hogy megkapta, amire vágyott a szerencsével. Tehát, hogy itt megint erre a pénzre érzek utalást, hogy megkapta, amire vágyott, maradjon magának, és a kevés pénz és a levéllel is azt gondolom, hogy a reményre, hogy a középső személy esetleg azt érezte, hogy a párja kevesli az éppen aktuális helyzetüket, és akkor jött valamilyen lehetőség, ami ezen a helyzeten változtatott, és ezért gondolja, hogy maradjon fent ez a jelenlegi állapot, mert ez most így számára kielégítő. Talán pont emiatt, hogy valami pénz beesett, így nincsen emiatt naponta szekálva, szóval valami ilyesmi lehet így a háttérben. És akkor a párja részéről kijött a hűség és az özvegyasszony. És itt megint azt érzem, hogy ő a harmadik személyre gondol, hogy ez az ő kapcsolatuk, mármint hogy a középső személynek az életében még mindig életének része ez a harmadik személy, hogy kitart mellette, akármi is van, de kérek lapot a hűségre, vagy mit tudhatunk meg bővebben, hogy mit jelent a párnak a gondolataiban ez a hűség. És az özvegyasszony mit jelent az ő gondolataiban? Kijött a hűségre, kijött a szerencsétlenség, a bosszúság és a házasság. Hát ez egyértelműen azt jelenti, hogy ez a özvegyasszony felé fennálló hűség, ez a házasságnak, vagy ennek a kapcsolatnak a rovására megy, hiszen nagyon durva veszekedéseket és vitákat mutatnak ezek a lapok. És az özvegyasszonyra pedig kijött az ajándék, az üzenet és a szerelem, és ebből meg úgy érzem, hogy ő nem csak azt gondolja, hogy megvan ez a kapcsolat, vagy hogy a középső személynek életének része ez a kapcsolat, hanem azt is gondolja, hogy beszélnek, és hogy ez egy nagyon boldog kapcsolat. Tehát érdekes az ő egymásról való gondolkodásuk, vagy gondolatuk, és lássuk akkor, hogy mit lehet itt tudni a nem együtt élő párnál, hogy ők mit gondolnak egymásról, és akkor a középső személy mit gondol a harmadik személyről, akivel ő nem él együtt. Mit gondol a harmadik személyről a középső személy? Mit gondol? És a harmadik személy mit gondol a középső személyről?
A középső személynél kijött az állandóság és a tolvaj, és az jött így, ahogy raktam ki, hogy elvették tőle az égiek, megrobták, vagy az égiek ajándékát ellopták tőle. Inkább talán ez jönne, de kérek rá, hogy mit jelent itt a tolvaj, ki az, mi az, aki akire ő itt gondol. Kijött rá a szerencsétlenség, a vágy és a szerelem, és igen, tehát, hogy ő úgy gondol rá, hogy őt megfosztották ettől a nagyon is szenvedélyes szerelemtől, amit ő a harmadik fél iránt érez, és valaki külső körülmény fosztotta meg, tehát az univerzum, vagy valaki közéjük állt, és ő így érzi. És akkor a harmadik személy, ő a középső személlyel kapcsolatban kijött az ajándék és a levél, és nekem ebből az jön, hogy ő szeretne kommunikálni ezzel a középső személlyel, bár eddig nem látszott, hogy nem kommunikálnak, vagy nincsen nagyon köztük, de most ebből nekem az jön, hogy nem nagyon kommunikálnak, és ezt ilyen ajándéknak élné meg, ha beszélhetnének végre. Nagyon szeretne. De mit jelent itt akkor az ajándék? Mit tudhatunk meg erről bővebben? És a levélre az ajándékra kijött a kevés pénz, özvegyasszony és szerencse, és a levélre pedig az üzenet és a gyermek, és hát ebből egyértelmű, hogy nincs köztük kommunikáció, és nagyon szeretne kommunikálni, viszont csak a sorsban bízik, mert úgy gondolja, hogy a középső személlyel együtt élő társa, az mindig meghiúsítja az ő kommunikációjukat, de ettől még benne van a gondolataiban nagyon is az, hogy szeretné újra felvenni a kapcsolatot ezzel a személlyel. Jó, akkor megnézzük az ő érzéseiket egymás iránt, mindegyiket, külön-külön, megint így az együtt élő párnál megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt. Középső személynek az érzéseit kérném szépen az együtt élő társával kapcsolatosan. A középső személy érzéseit, azt szeretném, a középső személy érzéseit, mit érez ő, és a párja mit érez a középső személy iránt. A középső személy a vele együtt élő társa iránt kijött az állandóság és az ellenség. És ez alapján én azt gondolom, hogy az ő érzelmei hát nem túl szépek, így fogalmazok, mert azt gondolja, vagy azt érzi vele kapcsolatban, hogy alattomos, hát nem szép módon, nem szép eszközökkel akadályozza az ő életét, vagy van hatással az ő életére, és olyan, mintha ennek így, tehát úgy érzi, hogy ennek így már sosem lesz vége. Tehát olyan nagy terhet, nyomást érzek ebből, ahogyan ő érez az ő társa iránt, és megkérdezzük, hogy akkor az ellenségről milyen plusz információt tudhatunk meg.
Mire vágyna vele kapcsolatban? Hát kijött a vágy, a lelkész és a váratlan öröm. Valamilyen lelki kapcsolódást szeretne ő. Tehát, hogy ezt a kellemetlen kapcsolatot, ami közöttük van, ezt a nem túl jó kapcsolatot, ezt valami pozitívabb, egy mélyebb kötődés váltaná fel. Ezt szeretné ő. És akkor a párja, a középső személy iránt ott kijött a bíró és a ház, és hát ez alapján én nekem az jön, hogy ő tulajdonképpen a házat választja, ha már választania kellene a középső személy és az anyagiak között, ő a házat választaná. Nem tudom, hogy itt valójában a vállás van-e az ő fejében, de rákérdezünk mindjárt, vagy az érzéseiben, hogy mit jelent itt a bíró. Erre rákérdezünk itt. És a házzal kapcsolatosan. Kijött a bíróra a pénz, a házasság, és ez együtt az üzenetlapja, és a házra pedig a veszteség, a tolvaj és a gyermek. És ami érzést ő a párja iránt érez, az egy az előbb is azt mondtam, hogy igazából a pénz, a vagyon, a vállás közé ékelődik a vagyon, és erről kellene beszélni, ezt úgy gondolja, úgy érzi, hogy erről érdemes volna beszélni, és a házra pedig ugye kijött a veszteség, a tolvaj és a gyermek, és hogy még amit érez, az az, hogyha ők elválnának, akkor annak a vesztesei a gyerekek volnának, ha vannak gyerekek, akkor azok sínlenék meg, így gondolja ő. Bár ezt mindenki elfelejtkezik róla, hogy amikor nincs szeretet érzés, már pedig ezt nem mutatja, akkor azt a gyerekek ugyanúgy érzik, és ugyanúgy hiányzik nekik, és úgy nőnek fel, hogy nem tanul, vagy nem látják, és nem tudják mi az, hogy szeretni. És felnőtt korukban ezzel fognak ők coachhoz, meg pszichiáterhez járni, mert nem tudják, hogy miért nincs jó párkapcsolatuk, miért már megint olyan ember talált, vagy pár talált magának, mint az apja volt, vagy az anyja volt, és senki nem gondol arra, hogy egy ilyen helyzetből erednek ezek a dolgok. Nem tudatosak a gyerekben, biztosan nem, és nem szándékosak a felnőttekben sem, csak egyszerűen ezt nem tanítják az iskolában, mert még eléggé új dolog, de hogy ilyen következményei vannak a dolgok, vagy egy bizonyos élethelyzetnek, ezt sajnos nem tanítják még, és hát ez nem olyan szép, tehát hogy a vállás gondolatát a vagyon szakítja meg egyedül, ezt úgy annyira nekem nem tetszik, de hát mindenkinek a maga dolga. És akkor lássuk azt, hogy akik nem élnek együtt, azok hogyan éreznek egymás iránt. Úgyhogy a középső személynek az érzéseit kérdezem a harmadik fél felé,
hogy a középső személy mit érez a harmadik fél iránt. Mit érez a harmadik fél iránt, és a harmadik fél mit érez a középső személy iránt. Hát a középső személy részéről kijött a halál és az állandóság. Nagyon érdekes itt az állandóság mindkét irányba, de itt jelen esetben a halál és az állandóságnál talán lehetséges, hogy azt érzi, hogy ennek vége, egyszer s mindenkorra vége van. De mindjárt rákérdezünk, hogy mit jelent itt a halál az ő érzéseiben. Miért érzi így? Miben reménykedik? Kijött a félelem, a remény, a kevés pénz, az özvegyember, a vágy, a hamisság és a házasság, és azért gondolja, hogy ez a kettejük kapcsolata végleg véget ért, mert reménykedni is fél abban, hogy ők még valaha együtt lehetnek, mert ez a hamis kapcsolata, amit ő is hamisnak érez, tehát hazugnak, az a vágyat is kiöli benne, mármint azt a vágyat írja felül benne, hogy ő akarna ebben a harmadik személy iránt egy kapcsolódást. Tehát, hogy ugye akivel együtt él, afelé kijött, hogy jó lenne valamilyen mélyebb lelki dolgok, de szeretne ő tulajdonképpen, szeretné ezt a házasságot, vagy ezt a kapcsolatot, főleg ha gyerekek vannak, akkor szeretné ezt ő megtartani, és így lemond erről az egészről, de hát nem tudom, hogy hogyan fog nekik alakulni, majd meglátjuk. És akkor a harmadik személy részéről pedig kijött a veszteség és az ellenség, és ő pedig igencsak vesztett, ő is egy ilyen vesztett helyzetben érzi magát, és látsuk, hogy mit jelent itt ez a veszteség az ő érzéseiben, és az ellenséggel kapcsolatosan neki milyen érzései vannak. Kijött a szerencsétlenség, a lelkész, a betegség, a bíró és a gyermek. Veszteségként éli meg azt, hogy nincsen közöttük kapcsolódás, nincsen beszélgetés, nagyon hiányzik neki, és ugyancsak így veszteségként éli meg azt, hogy sőt, tulajdonképpen nagyon mély bánat, így fogalmaznék inkább, nagyon mély bánattal veszi tudomásul azt, hogy mondjuk a középső személy az nem őt választja. Ez nagyon érdekes, mert akivel együtt él, az a párja, ő meg van győződve róla, hogy ezek között van még kapcsolat, tehát akivel nincsen együtt, vagy nem együtt élnek, és ők pedig nincsenek együtt, és a középső személy egyértelműen a régi, vagy hát a másik kapcsolódás felé próbál nyitni, míg az ottani társa az pedig
próbálja egybe tartani ezt az egészet, de csak a vagyon és a legfeljebb a gyerekek miatt. Itt sem jött ki túl sok érzelem, vagy legalábbis nem azt mutatja, nem mutatják itt a lapok most az érzelmeket, egyik részről sem. De azt látszik, hogy itt akik nincsenek együtt, az ő oldalukon nagyon nagy szomorúság van, míg a másik oldalt nem a szomorúság a domináns, hanem a kiüresedés, így mondanám. De megnézzük, hogy mire számíthatnak a párok a következő 1-2 hétben. Megnézzük először azokat, akik együtt élnek, hogy ők mire számíthatnak a következő 1-2 hétben. Mire számíthatnak ők, mi lesz náluk a helyzet, mi lesz az ő kapcsolatuk a jellemző. 4 lapot kérek, hogyan viszonyul a középső személy a kapcsolatukhoz, és hogyan viszonyul a párja. Először a középső személy, és a párja hogyan viszonyul hozzá. Lyuk a kapcsolatukhoz. Kijött a középső személy részéről a hűség és az örvendezés. Hát marad ez a felszínes, kitart emellett a felszínes, elérdegélünk egymás mellett pozícióban. Mit jelent itt még az örvendezés? Mi az esetleg, amit erről lehet még tudni? Kijött rá a szerencsé és a gyermek, hát ebből nekem az jött, hogy a gyerekek és a pénz miatt, tehát még valószínűleg abból a pénzből, amit itt láttunk, hogy beesett valamilyen szerződés, vagy valami folytán, abból még van, és akkor azt úgy tapsoljuk el együtt. És a párja részéről kijött az állandóság és a remény. Tehát ő reménykedik abban, hogy ez a kapcsolat továbbra is fennmarad, és lássuk, hogy mit tudhatunk meg ebből bővebben, erre plusz információt kérek. Kijött a levél, az özvegyasszony és a váratlan öröm. Nem tudom, miért jött most nekem az, hogy lehetséges, hogy egyes esetekben ez az elkötelezett, vagy hát együtt élő pár másik tagja, ez beszélni akar mondjuk a harmadik személlyel, vagy úgy gondolja, hogy a vele való, tehát a középső személynek a kommunikációja az valamilyen váratlan, örömteli módon megváltozik? Lehetséges. Tehát vagy egyik, hogy a párja akar beszélni a harmadik személlyel, és ez ad neki reménykedésre okot, vagy pedig az, hogy a középső személy az mondjuk úgy alakul a harmadik személlyel a kommunikációja, hogy az örömet ad, örömet jelent a párjának. És akkor megnézzük, hogy akik nem élnek együtt, ott a középső személy részéről hogyan alakul ez a kapcsolat. És a harmadik személy részéről középső személynél kijött a halál és a lelkész. Itt egy nagyon nagy lelki átalakulás történik ennél a középső személynél ezzel a kapcsolattal kapcsolatban, vagy pedig saját magával kapcsolatban, de akkor kérnék rá a halálra, hogy melyik verzió az, amelyik, vagy mit tudhatunk meg pluszban erről.
Kijött rá az özvegyasszony, a katonatiszt és a gyermek, és a lelkészre is kérek. Mert ez alapján úgy látom, hogy a lelkészre pedig kijött a remény, a bosszúság és az üzenet, és ebből úgy látom, hogy lehetséges, hogy azért újraindul a kapcsolat, vagy a beszélgetés itt a nem együtt élő pár részéről, és ez viszont némi bosszúságot is fog jelenteni. És nagyon érdekes, mert a harmadik félnél vagy pedig így visszatérek itt a középső személynél, és nézem az ő vele együtt élő pár lapjait, az is lehet, hogy mint ott mondtam, hogy ő azt hiszi, hogy ezek beszélgetnek, és emiatt lesznek így változások, és lehet, hogy így a középső személy erről beszélni akar mondjuk a harmadik féllel, és ez okoz majd vitát mondjuk közöttük, és ezért lehetséges, hogy mondjuk felújítják ezt a kapcsolatot, de hát itt csak a beszélgetés szintjén látom, mert a harmadik fél részéről is a levél és a váratlan öröm jött ki, ugyanúgy, mint a másiknál is, ahol rákérdeztünk, tehát itt nagyon nagy eséllyel a következő 1-2 hétben itt, akik nincsenek együtt, náluk lesz kommunikáció, valamilyen módon lesz kommunikáció, sokatoknál ez előfordulhat nagyon. De mit tudhatunk meg itt a levélről? A levéllel kapcsolatban mi jön ki, és a váratlan örömnél a levélre kijött a hűség és a pénzlapja, a váratlan örömnél pedig a bíró és a házlapja. És lehet, hogy erről a pénzről lesz szó. Ami a másikaknál is kijött, hogy amíg van pénz, addig mulassunk, és éljünk jól, vagy ha nem pénz, tehát ameddig tart ez a jelenlegi elviselhető állapot, akkor addig maradjon csak így minden, és itt is erre érzek így a hűséggel és a pénzzel utalást, hogy talán itt a harmadik személynek, hogy ezt megtudja, hogy valójában ilyen dolgok történtek, ez valamiféle, hát nem is tudom, megkönnyebbülésnek mondjam igazából. Tehát, hogy attól könnyebbül meg, hogy csak idézőjelben, csak emiatt vannak együtt, és nem azért, mert nagyon dúl a szerelem, tehát akkor inkább így mondom. De itt ezen túl, hogy itt beszélgetni szeretnének, illetve nagy valószínűséggel lesz beszélgetés, de másfajta dolgot nem látok, és akik együtt élnek, ott pedig hát marad a jelenlegi status quo. Igazából ennyit lehet látni. Köszönöm, hogyha itt voltál és megnézted, köszönöm, ha megírod kommentben, hogy mit gondolsz, vagy téged ez hogyan érint. Köszönöm, ha megosztod a videót, és mindenkinek minden jót kívánok, és kívánom, hogy a lehető legjobban alakuljon mindenki számára, és sziasztok!